Hát kedves tévénéző barátaim, műtét következik itt a szarvasvadász táborban. Megnézzük, hogy áll a sebem. A legjobb hangulatban várom a műtétet, de azért a biztonság kedvéért iszom még egy kis viszkit. Dr. Burke. Dr. Burke fogja az operációt elvégezni. Ő az. Van itt kérem szépen mindenféle equipment, biohazard. Paulina, where you going to? Paulina, where you going to? She daughter to the mayor, messing with the sheriff, driving in the blue car. She don't need no red. Paulina. Good. Kedves nézőink, az operáció sikerült, a beteg megmaradt. Thank you very much, Burke. Cheers. Cheers. Thank you very much, Ken. Yes. Raise your glass. Cheers. Megcsináltuk. Így élünk itt.